ott van az udvarunk, és hát az a baj, hogy a migránsok napi szinten itt tanyáztak, és voltak ezek a segélyszervezetek, akik napi szinten jöttek ide etetni őket, és kiválogatták, ami nekik tetszett, például a szokkokat, gyümölcsöt, ezt-azt, a többi meg ami volt, azt meg mind fogták és bedobták az udvarunkba. Az udvarunkba jártak be vizelni is, lopni a gyümölcsöt, a kapunk itt a kapu alatt bemásztak a kerítésen, és a kapu alá szintén bevizeltek, meg odadobták a szemetet, meg a piszkos, koszos ruhákat, és mikor elmentünk a segélyszervezetnek szólni, akkor azt mondták, hogy hát ők ezzel ellen nem tudnak mit tenni, ez a mi udvarunk, ezt mi takarítsuk ki. Szóval amint megjelenik a rendőrség is, és elzavarja őket, valamint ilyen csehek és németek jöttek, segélyszervezet szintén, akikkel édesapám beszélt, és hiába raktak ki ilyen képet, hogy az ott nem véce, hogy ne oda menjenek üríteni. Ők ugyanúgy csinálták, és már nem tudtunk mit csinálni, ezért messzetet szórtunk le, pormesszetet, hogy ne jöjjönek oda, úgyhogy attól félnek, és nem jönnek oda, valamint itt a busz megállón betörtek 2 helyre is. Az egyik helyen alkoholos italt loptak, a másik helyen meg csak aludtak, meg pár házzal odébb pedig betörtek egy házba, és 1 hét volt, mire a rendőrök kapcsoltak, hogy hoppá, őket ki kéne onnan telepíteni. De hát ez mindennapos, hogy ahova lehet, betörnek. Tehát, ahogy elkezdődött ez a dolog, ez főleg tavaly nyáron kezdődött el, ugye nagyobb mértékben a migráns helyzet, itt Királyhalmon is, amikor is hát azt tudom mondani, hogy naponta az 5-600 ember megfordult itt átvonulóban a falunk területén. Nem tisztelték a másnak a tulajdonát, tehát bementek az udvarokba, gyümölcsöket leszedték, ugye gyümölcstermeléssel foglalkozunk, főleg a környéken, leszedték a gyümölcsöt, mindenhol óriási mennyiségű szemetet hagytak. Voltak olyan gyümölcsösök, ahol például annyira befészkeltek, hogy a gazda nem mert kimenni már a saját földjébe, ahol tényleg tehát napi szinten állandó jelleggel egy 100-150 ember tartózkodott például egy ugyanabban a gyümölcsösben, és a gazda egyszerűen kihagyta azt, nem művelte tovább azt a földet, mert nem tudott tőlük megszabadulni. Aztán az lett a vége ugye itten, hogy afgán és szír csoportok összeverekedtek, tehát itten ugye gyilkosság is történt. Tehát a helyiek egyszerűen nem mertek már kimenni a temetőbe, mert állandóan 50-100 fő tartózkodott a temetőben, ugye ideális hely, van víz, villanyáram, minden adva van, sírokon aludtak, feltörték a ravatalozónkat, bent is mindent szétvertek, szétszaggattak, praktikusan az ajtókat leszaggatták a ravatalozóról. Állandó éjjel-nappali rendőri jelenlétet kellett biztosítjunk a temető területén, mert egyszerűen másképp nem tudtuk őket elzavarni. De egyébként ezt most is jelezték nekem, hogy a napokban is a temetőben feltűntek. Igaz, hogy kisebb fővel, tehát ilyen 10 fő, de most is jelezték, hogy a sírokon aludtak például, és a szennyes ruháikat kiterígették a sírhelyekre, praktikusan a keresztekre terígették ki a ruhájaikat. Az a moralitás, tehát ahogy viselkednek, nem tisztelve másoknak a kultúráját, semmilyen integrációra nem hajlandóak, tehát inkább ettől ijedtünk meg a legjobban. Jelenlegi állapotok olyanok, hiszen ugye tudjuk, hogy Magyarország nagyon erősen megerősítette a határvédelmet. Nappal nagyon ritkán találkozunk velük, nappal nem jelennek meg, inkább az a jellemző, amikor reggel mindenki indul munkába, tehát az a hajnali 5-6 óra felé, akkor látjuk, hogy jönnek visszafelé már a határtól, és hát ugye valamerre tartanak, föltételezem Szabadkára, ugye menekült szállókra. Tehát bepróbálkoztak egy illegális határátlépéssel, ami nem jött össze. Valószínűleg szervezetten érkeznek, tehát éjszaka, vagy embercsempészek segítségével, vagy pedig taxisok hozzák őket, és amikor látják, hogy hát itt nem olyan egyszerű átkelni, akkor visszamennek a menekült szállókra, és hát ott pihengetnek egy kicsit, és újra próbálkoznak. Volt itt tervezés alatt ugye egy regisztrációs pont Királyhalom és Ásodhalom közt, ahol ugye legális úton tulajdonképpen át tudnának jutni. Amikor
egy 1500 lakosú faluba egy 1000 tagú migráns csoport úgymond ott lenne a szélén, akkor azt hiszem, hogy tehát az, nekünk az végünk. Tehát Királyhalomnak szerintem az egyértelműen a végét jelenteni. Látjuk, hogy Horgoson mi történik, tehát ott is ugyanilyen regisztrációs pont van, sátortábor alakult ki, nagyon szenvednek a horgosiak, állandóan halljuk, látjuk, tehát ezt mondom, tehát hogyha ez létrejön, ez a regisztrációs pont, ez Királyhalomnak abszolút a végét jelenti. Főleg mezőgazdaságból élünk, mezőgazdasági vidék. Hát ezek az emberek a mezőgazdasági vidéken keresztül jutnak el a határhoz. A határ mentén, ahol találnak gyümölcsöt, krumplit, répát, ilyen dolgokat, ezt ők felszedik. Az azt jelenti most bármelyikünknek, hogy egy évi fizetését valaki fogja és elveszi. Vannak emberek, akik kint alszanak a gyümölcsösben, 3 kutyával próbálják távol tartani az embereket. Van, akinek be van kerítve a gyümölcsöse, 12 helyen vágták ki a kerítést. Még el kell, hogy mondjam, hogy a kisfa ültetvények, amit hát ugye azért ültetnek el, hogy pár év múlva termés legyen, letördösték, az ágakat letördösik, és azzal tüzelnek, szőlőtőkéket, azokat szedik ki, azzal tüzelnek, azon főznek, halastavakba fürödnek, hajsamponokkal, szappanokkal, meg ugye abból locsolnak is az emberek, tehát locsolni se lehet, halak elpusztulnak, dolgokat ott végzik, ahol sikerül, ők inkább a gyümölcsösökbe, meg ezek a tavak mellett, meg a krumpliföldeken, meg tehát kukoricásba ott végzik el a dolgokat. Borzasztóan büdös, piszkolja, ki tudja milyen fertőzést hordoz. Támogatják az emberek ennek a kerítésnek a megépítését, mert bizony, hogyha ez a kerítés nem lett volna megépítve, akkor ismét 100 000-ek vonulnának itt végig. Egy bizottságot alakítottunk, amely próbálja különböző módon, hogy ezeket a károkat majd esetleg megtéríti valaki, tehát ezeknek a károknak a jegyzőkönyvezése, begyűjtése. Hát bizony az emberek sokszor be se tudnak menni a boltba tőlük. Nagyon nehéz, mert ugye tehát közterületen vannak, közterületen mozognak, tehát korlátozni olyan szinten nem lehet. Visznek reggelit, ebédet, vacsorát, tehát itt értem a Vöröskörösztöt, az UNHCR-t, és most még más ugye ilyen szervezeteket, akik ezzel foglalkoznak, melegételt kapnak, kint vannak az orvosok határok nélkül, vannak olyan, hát most civil szervezetnek mondják magukat, de ki tudja, hogy kik, akik próbálkoznak itt a központban is csomagokat osztogatni. Kértük, hogy tehát ezt a falun, tehát a központunkon kívül történjen meg, mert hát ugye sajnos a mi falunkban is nagyon sok szociális szegény ember van, akiknek bizony, hogy csomag még jobban el kellene, mint ezeknek az embereknek, akik, hát mint ahogy tudjuk, több ezer eurót fizettek azért, hogy idáig eljuthassanak, hát a mi embereink pedig több 100 dinárt sem tudnak fölmutatni, és hát ugye bizony, hogy nekik a csomag még jobban kellene. És hát ezeket az embereket természetesen irritálja az, hogy valakik vadidegenek idejönnek, és egyszer csak szétosztanak valamit, és aztán lelépnek, és tehát ez feszültségekhez vezethet. Azért mondom, hogy embercsempész, meg van embercsempész, tehát az idén ez most nem működik. Beograd és a nemzetközi szervezetek is most jobban ide figyelnek, bízunk benne, és reméljük, hogy sikerül. Akkor mi lesz, ha egyszer nem bírják, nem, és itt maradnak? Hát itten, hát jönnek kapálni. Jönnek? Kapálni. Kukoric. A 3-assával, vezetővel, amerikai telefonnal, ezek jöttek itt végig. GPS, ottan nem kellett embercsempész, nem kellett senki, mert azok... Tudták.
I want to cross this border, at least I should go to the Budapest. And after that, I will take the decision where I should go. In Macedonia, it's not easy to cross the border. After Macedonia, in the Macedonia and Serbia, it is not easy to cross this border. If you caught by police, but by army of Serbia or by army of the another countries, they will punish you. And now we were waiting behind the fence in Serbia and Hungary. It's taking like 15 people a day, one single. We have 500 singles here. They should wait more than 2 years because they're taking only one single a day. Did you try to cross the fence? I tried 2 times. But I captured by police, yes, by army of the Hungarian people. At first, they're shouting, and whenever they wanted to put in the van, they are scaring like small kids right here, and they spraying the gas, tear gas, and the pepper gas like this. Every border like Bulgaria, some people are trying from Turkey to cross the border to go inside the Bulgaria. The most violent soldiers in the world, I can say that this is the Bulgarian soldiers. They release the dogs without the things, without the mask, and they bite people, and the soldiers are clapping like this, and they're enjoying to bite people like this, and same in every in Croatia, like Romania and other border also. We don't have any choice right now. We have to stay here till we can cross the border. This is the camp, you can see by your own eyes. It is very horrible for the people which is living right here. It is very horrible for people to living such as in this camp. And everybody, they are waiting for their turns, when their turn is coming. And some people, they are leaving this camp, they are going to another camps. It is very tough to cross the border, and you will face with very high punishment in that side of the border. Legally, it's no problem. No, it's no problem. Yeah, the people which is living right here, behind these conics, they are very calm people. I mean that the people which is wanted to cross illegally, they will face with this kind of problems.